Tamás tájbox bajnokunk már bemelegedett, készen áll a harcra. Jöjjön él! LL Junior! Ez jól áll! Juni! Pacsi, pucsi. Vegyesz föl a vödröt föl. Hát szerettelek titeket. Igen, mennyire, Minden tehát hogy mondjam, tehát mondjuk egy 10-es skálán mekkora a félelemfaktor most? Hát egy olyan... Hát fú, nagyon. Tudsz rúgni szerinted, vagy csak ütni Én fogsz? szerintem nagyon béna vagyok, de hát megpróbálom a Próbálj legjobb rúgni. béna Hát, formámat. hát, hozni. kiderül, Mi hogy nagyon csodalábad fogunk van. szeretni téged, akármit is gondolom. fogsz csinálni. És hogy adjunk neked egy kis örömet, a menetszámot egy nagyon csinos hölgy hozza be. Csak azért... Első menet következik, tehát szerintem a fejedről vedd le azt a harcost jelző, Én azon mert különben gondolkoztam, azért kapsz egy pofont hogy egyből. hogy a hölgyet majd a végén csillaveri meg egy... Hagyjuk ezzel a Ezt vödörrel. fog meg, légy szíves. Na, hát akkor induljon a box! Figyelj, szerintem... Kezdődik. Jó, hát tessék, itt csak tapogatózás van. Én azért előbb láttam, hogy hátulról kapott egy... Tamás nagyon jó. Oh, Junior mennyi kung fu filmet nézett ott van. Hol van? Ott, kezdő. Na, ne, várjál. Vigyázz, hogy kapasz egyet testre. Na, első menetnek vége. Na, gyerünk. Az kemény. Gyere, nyugodtan. Oda nézd, mit csinál egy profi, miközben te... Mehetünk? Egyre keményedő menetek jönnek. Itt is. Na, jön a Második második menet. kör. Itt már egy picit Tamás most csak olyan tanító jelleggel megmutatja, hogy milyen érzés, hogyha az élet téged vesztesnek havastol. sorsolt ki. Ah! Hallod, Junior, ezt kéri tőle a közönség. Üst ki! Üst ki! Üst ki! Hú, azért ott csattanjanak azok a boxkesztyűk a testen. Ho-ho! Nincs kondi! Neki vér! Már menekül az ellenfél, Junior. Most vigyázzál, mert most kaphatsz még egyet! Nagyon Nagyon fáj. kész vége? A kondit nem bírja? Te! A kondi. Megteszed, hogy Hát ez, megint oda néz, hogy kell csinálni ezt a... A megalázás. Teljes lealázás. Sok lesz ez, úgy érzed? Na indul a harmadik menet! Ez már utolsó. tényleg lehet keményebb. Elképzelhető, hogy földre kerülsz, lehet lábsöprés, egyebek, kicsit... Úgy nem, hopp, hopp. Juli okosan felajánlott a nyereményből egy 4%-ot. Pörgessük meg azt a menetet, nem hallom a közönséget. Hiszünk ott Juniornak. A szájára vigyázz, mert az a lényeke. Ez a lényeke. Vidd a földre, gyerünk! Az! Na még egyet. Egy nagyobb gyomorra, az kész. Megvan. Na, Köszönjük szépen Birics Tamásnak, fantasztikus volt. De azért ez nagy szó. Nagyon kedves volt, de is. Birics Tamás, nem sokan maradtak volna azért így állva, úgyhogy kis szünhet, amíg Junior kifújja magát. Addig is ne felejtjék, játszhatnak velünk SMS-ben, mindjárt megmutatjuk, hogy hogyan és miért. És aztán jönnek a villámkérdések, ami mind a két páros